Sziasztok! Én Lumix vagyok, és a második hardcore-t is megcsináljuk, mert az első nem sült el valami jól. Na, nagy bajokra megyünk. Igen, eredeti névben ez is volt. Na, így. Új világ létrehozása. Na hát, igazából nincs sok dologról beszélni, mert az előző hardcore-ban már elmondtam. Ez a második, és még egy hardcore sorozatot majd várhattok, de ezt nem tőlem, hanem hogy hívják? Mi a neve? Mi a neved? Igen. Ja igen, azt már Szata fogja csinálni. Mert én nagyon ideges vagyok, hogyha meghalok. Már az előzőben is sikerült 5 gyémántot összeszereznem. Első rész, nem második részben. Úristen is. Sajnos rossz véget ért. Na, mint láthatjátok, pártvágó. Közben most Szatával itt beszélünk, csak ti ezt nem halljátok, mert ez ilyen privát beszél, mert nem a gépen beszélünk, hanem a tabletomon. Jó, de igazából nem nagyon fogjátok észlelni, hogy velem még közben beszélek, mert inkább a nézőimmel foglalkozik ezzel a gyerekkel. Aztán, hát akkor itt elkezdjük a hardcore életet. Találjunk egy új ványot. Na, kicsit legalább. Nem tudom, szerintem. Nem tudom, mi. Vagy hát szerintem tudom. Jaj, mit csinálod, hülye vagy? Így. Akkor meséljetek, hogy miket szeretnétek még a sorozatokat. Mi azt megcsináljuk. Többnyire. És itt nyitunk egy bányát. És akkor itt addig megyek rá, amíg nem találunk valamit. Jaj, várjatok, most hallós itt az előtt. Nem kell ez gyors. Ez nem max megfekvésen, ez nem. Ez nem fölmegy. Istenem, mit akartam volna csinálni? Ja igen, ha. Igen, négy hangszót. Hát akkor inkább. De most nem tudom miért nem. Ja persze, ja, már vágom. Jó, így. Na és akkor most már mehet a... Most már mehet a bányászás. Nem tudom, egyre jobban belejövök ebbe a videózásba. Egyre hangosabban vagyok képes beszélni. Egyébként már megcsináltad a képet YouTube-on, Rövid? Igen, Szata. Már megcsináltad a képet? Jó. Ma már jöhetsz. Videós slime.
Erre a slime-ra azt észlelte, hogy iszap a neve is le van magyarra fordítva. A videóz, vagy mi a rák, hogy kell kiejteni, az a videó. Az a többes szám. Hát a többes szám, az a többes szám. Hallod, az a többes szám. Az nem akár, az a többes szám, nem? Na, most fog eltönni. És nem, és akkor most. Azért, na. Ez gyorsan eltörtént. Na, hát. Egyébként most is mondom, hogy minél többen iratkozzatok fel, meg gyertek izért. Meg gyertek. Mondd már neki, hogy kussoljon, mert nem tudok így videózni. Na, itt készen vannak az alapfelszerelése. Most egy pillanat ezt itt ki kéne sípolni. Majd kiszedem. Roli? Mondd már meg, hogy maradjatok már csöndben, mert ezt így nem nagyon lehet videózni. Oké, köszi. Ó, disznój! Öljünk meg mindet. Gyilkos. Orvadászok vagyunk. Orkvadász. Lába van? Mi? Tök. Nem mit, nekem nem lenne tök, csak nem itt van. Na mindegy. Erről se beszéljünk. 18 pluszos. Na. Ezt a fákat kivágjuk. Szóljátok, hogyha laggol, majd most várjatok, leveszem a fényerőt, és hogyha bányába vagyunk, fölhúzom, mert ez nagyon laggos, így vagyunk. Jó, így van. Nem sokára kéne találni egy bányát, bele kéne rendelni, most tovább bírom, mint az előző videóban, meg a fején szar lett. Mert ezért föltettem, de komoly 2 rész. Egyébként Roli már szerintem föltöltötte a másik videót, megnézheted. Jó. Na, a következő videóban most szerintem halljátok, bár nem játszik, de majd halljátok Szatát is. Jaj. Jaj, bocsánat, hogyha eddig rossz volt a beszélő, csak elfelejtettem lehajtani a izét. Mindegy, akkor. Jaj, ez más színű, ez nem kell. Anyádat. Egyébként írjatok kommentbe, hogy jó az ki nem. Szerintem zseniális. Na mindegy, az kit érdekel. Nézzük a fontosak. Jaj, ne. Hagyd el magam. Az éjszakát hogy fogom kibírni? Mennyi időm van még? Mennyi időm van még? Hol a hold? Vagy nap, vagy mi az? Most bocsánat emberek, itt valami furcsa dolog történt. Soha nem láttam ilyesmit. Na, halljátok, hol van ez a szar.